repperek. Amint az intróban láthattátok, nem egy egyszerű szolárpanelt fogunk a mai napon kipróbálni, hanem egy innovatív, kétoldalú, nagyon hatékony szolárpanelt az MH Povosztól, úgyhogy gyertek és tartsatok velem, csomagoljuk ki és nézzük meg. Most a szolárpanelünk egy egyszerű kartondobozba jön. Én már kibontottam, ez be volt még bugyolálva egy ilyen fehér színű, tejszínű zacskóba, és maga a kis kábelköteg, amit adtak hozzá, az külön volt csomagolva, de egy ilyen hordtáska nélkül érkezik, amit egyébként így kapásból hiányolok, hiszen maga ezt a felületet azért karcolódik, tehát valamivel védeni kéne, hogyha tároljuk, miközben nincs felhasználásra. Úgyhogy ez így első körben egy hiányosságnak tartom. Jó lenne legalább egy ilyen egyszerű gyöngyvászon hordtáska, amibe azért be lehetne rakni és úgy tárolni. Tehát a csomag tartalmazza magát a szolárpanelünket, illetve kapunk 7/1-ben szolárkábelt, ami egy ilyen kis tépőzáras megoldással van összekötve. Maga a kábel 1 méter hosszú, és ugye van egyszer ugye a szolárcsatlakozónk, van egy XT60-as, egy Andersen csatlakozónk, és különböző típusú DC csatlakozók, amivel különböző power station-ökhöz tudjuk csatlakoztatni magát a szolárpanelünket. Maga a szolárpanel körbe alumínium erősítés kapott, van rajta 2 hordfül, illetve a sarkai is meg vannak erősítve. IP68-as védelemmel van ellátva, ami igazából mindenféle időjárási viszontagságokat el kell, hogy tűrjön, tehát nyugodtan kínhagyhatott szakadó esőbe, elviekben nem fog károsulni a panel. Egyébként 18 hónapod van erre, hogy letesztelt, hiszen addig tart a garanciája a gyártónak. A szolárpanel bevonata egy ilyen ETFE, egy ilyen kis barázdás, diffúzorként működő bevonatot kapott. A benne levő cellák monokristályos cellák, szilícium alapú, és ezek hasznosítják föl a fénysugarat, és termelik így az áramot. A szolárpanel fizikai paraméterei ebbe az irányba 97,5 cm, így 57 cm, és a szélessége pedig 3,7 cm. Szerintem, ami nagyon durva, egy 200 wattos szolárpaneltől, hogy mindösszesen 4,58 kg. Tehát tényleg egy nagyon könnyű szolárpanelről beszélünk. Most pedig állítsuk fel pozícióba, és nézzük meg, hogy mit tud ez a szolárpanel. A tesztünkhöz az Alpovers R1500-as Power Station-jét fogjuk használni, de előtte nyissuk ki a szolárpanelt. Addig pedig ezt berakjuk ide az árnyékba, mert ugye az akkumulátoroknak nem tesz jót annyira a sugárzó napsütés. Nyissuk ki a szolárpanelünket, ugye a mágnesek itt a sarkaiban találhatóak, és amint szétnyitjuk, látható, hogy van 2 darab ilyen kitámasztónk, amivel a szolárpanelt megfogva így ki tudjuk támasztani. Nos, optimális szöget megkeressük neki, és mindjárt el is kezdi a termelést. Egyébként a panel 24 voltos, 9,18 amper leadására képes, úgyhogy menjünk, csatlakoztassuk rá a Power Station-re a szolárpanelt. Bedugjuk a XT60-as csatlakozót, és megnézzük, hogy milyen betáplálás jön. Jelenlegi fényviszonyok mellett 160 wattos betermelésünk van. Most maga a szolárpanel -20 és +60 Celsius fok között üzemel a legoptimálisabban. Jelenleg most azért érezhetően, hogy süt, nagyon erős a nap, de arra gondoltam, hogy fokozzuk ezt a napsütést úgy, hogy megnézzük, hogy mennyi energiát termel most így, hogy igazából hát árnyékban van, de azért mégis valamennyi fény azért visszaverődik.
Optimális esetben a gyártó különben fehér hátterű, tehát igazából fehér kavicsra, vagy fehér betonra, vagy bármi olyan területre, ami jól tükrözi, visszaveri a fényt, olyanra javasolja a kitelepítését. De most azt találtam ki, hogy egy ilyen hőfóliát ki fogok teríteni a szolárpanel alá, és megnézzük, hogy mennyivel növekszik így a teljesítménye a szolárpanelnek. Ez egy ilyen, tudjátok, egy ilyen életmentő hőfólia, amit most szépen kitakarunk ide a szolárpanel alá. Most jelenleg 162 watt a betermelés, és megnézzük, hogyha ezt a fóliát ide kiterítjük a szolárpanel alá, hogy mennyivel növekszik a betermelésünk. Jelentős növekvést nem tapasztaltam, de ez csak az én mérésem tulajdonképpen. Tehát, mint látjátok, szépen alulról is már tükröződik föl a fény. Ezt hasznosítania kell a szolárpanelnek. Na most, amit még tudni kell erről a panelről, hogy egy átlátszó alapra rakják rá a szolárpanelt, és úgy alakítják ki a monokristályokat, hogy a hátoldala is képes legyen energiát fölfogni. Tehát itt nem dupla szolárpanel van elől és hátul, hanem ugyanaz az egy réteg, mint egy szendvics, úgy áll össze, és ez az egy réteg van úgymond kialakítva úgy, hogy a hátulról visszaverődő fényt is tudja hasznosítani. És amint látjuk, szépen növekszik a watt, el is értük a 192 watt, ez egész jó kis teljesítmény, úgyhogy egyébként nem tökéletesen tiszta az égbolt. Úgyhogy ez a panel, én azt gondolom, simán hozza 200 wattot, de nézzük meg, hogy árnyékos környezetben mit produkál. Most, amint látható, így éppel immelámmal szűrődik át némi kis napfény ide a lombkorona alá, és itt most azért annyiban segítünk a szolárpanelnek, hogy letelepítjük ezt a hőtükör fóliát, és erre fogjuk rárakni a szolárpanelt. Tehát nagyon nagy előnye neki, hogy nagyon könnyen mozgatható. Tehát tényleg egy könnyű szolárpanelről beszélünk, könnyedén telepíthető, és pedig ilyen sanyarú környezetben is megnézzük, hogy milyen betermelést képes ez a szolárpanel ilyen szűrt fényű viszonylatban. Csatlakoztatjuk a Power Station-t, és úgy látom, hogy veszi is a töltést. Ez a minimális fény 22-23 watt betermelését tudja produkálni. Most összegezzük ezt az MH Povoz 200 wattos szolárpaneljét. Én azt gondolom, hogy a teljesítményre nem lehet panasz, bár én azt gondoltam, hogy a fóliával annyira jelentősen növelem a teljesítményét, hogy akár még 200 watt fölé is menjen, de ezt nem tudtam, nem sikerült összehozni. Lehet, hogy maga az időjárási viszonyok nem engedték, de ezt a későbbiek folyamán azért még ilyen kitelepüléseknél mindenképpen fogom próbálgatni és tesztelgetni. Ha érdekel a későbbi tartós megtapasztalás, akkor kommentbe jelezzél, és akkor visszajelzést fogok neked adni erről. Negatívunként már elmondtam az, hogy egy ilyen értékű eszköznél én azt gondolom, hogy a hordtáska az nem egy nagy extra kívánság, és nem is egy extra költség, hiszen egy ilyen gyöngyvászon vékony tokot, ami védi azt, hogy tárolásnál ez a felület ne karcolódjon, ne sérüljön, azért az elvárható volna. De ezen kívül más ilyen hátrány a jelen tesztelési időszakban nem nagyon tapasztaltam. Szerintem az, amit ígér a gyártó, azt képes és tudja hozni ez a kis eszköz. Az ajánlói linket beraktam a videó leírásába. Ha ezen a linken keresztül vásároltok, támogatjátok a csatornámat. Ha kérdeztek, ha legalább egy mondatos kommentet írtok, azzal szintén támogatjátok a csatornámat. Ilyen smiley, meg szívecske, meg ilyesmihez sajnos az algoritmus ezt nem tudja értelmezni, és nem is számítja be videó támogatásként. Úgyhogy ha megkérhetlek titeket, akkor értelmes vagy
vagy értelmetlen szöveget írjatok be. A lényeg az, hogy legyen komment, és köszönöm szépen, hogyha lájkoltátok a videót, köszönöm szépen a támogatóimnak, akik feliratkoztak, mint csatornatag, és támogatjátok a videóknak az elkészültét. Nyilván természetesen köztetek értékes ajándékok lesznek kisorsolva, úgyhogy megéri csatlakozni támogatóként. És keressétek a kupont is, lent a leírásban benne lesz, mert kedvezményesen tudjátok megvásárolni ezt a szolárpanelt. Szerintem rendkívül kompakt, tehát jól elfér sok helyen, viszonylag merev, stabil, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy rendkívül könnyű 200 watthoz képest, úgyhogy mindenkinek erőt, reménységet kívánok, szervusztok!